Hello emberek, Kretnész vagyok, és ez itt az Enterraria, vagy legalábbis a Terraria, de már mást elmondtam, hogy mit fogunk csinálni. Ugyanis megvettem Steamen, és arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha csinálni Terrariát. Persze nem ugyanúgy, mint az előzőket, hogy egyrészt főveszek, kirakom, és az úgy ott jó lesz, és ebből 3-at. Nem, most ezt végig fogjuk csinálni, legalábbis megpróbálom. És ugye, mint az előbb mondtam, nem normális Terrariával, hanem Enterrariával, mert megvan Steamen a játék, és lehet modolni, úgyhogy modoltan fogjuk végigjátszani ezt a játékot. Láthatjátok, már van egy 51-es szintű démon karakter, ami már elég brutál, de én most ügyet fogok csinálni. Arra gondoltam, hogy mágus legyen, és mágusnak a legjobb a skeleton, de először végigmutatom a fajokat. Itt már rögtön van egy kis változás, úgyhogy lesz mit csinálnunk. Van az alap human, ami igazából egy normális ember, látjátok, mindenből 5 van neki, úgyhogy igazából akárhol fejleszthető. Van a goblin, ami hát inkább egy ranger class, vagy cast, vagy nem tudom már, mindegy. Itt láthatóak az értékei, majd ezeket be fogom mutatni. Ez skeleton. Ez inkább egy mágus. Azt mondjuk az intelligence-en, meg az ilyeneken. A zugitek, ez egy, hát hogy is mondjam, ez inkább egy ilyen, nem tudom, hogy fejezzem ki, egy ilyen, hát ilyen mászkálós, mint ilyen egy ilyen, nem tudom, hogy mondjam el, mindegy, de ilyen falon mászkálós, tetőn mászkálós ilyen ninja cucc, aki igazából dobál cuccokat, meg tud duplát ugrani, minden szar. És van a démon, ami igazából egy ember, ami egy mágus klassz, vagy kassz, egy mindegy, és igazából annyit tud, hogy van szárnya, tehát tud repülni. De mint mondtam, egy skeleton leszek, skeleton, haja sokat számít, szeme, az is nagyon, úgyhogy a skin. Vegyünk mondjuk fehér csontvázak. Ugyanegy. Igen. Ilyen. Tenc az legyen ilyen kékesebb. Zöldösírtek én rajt. Oké. A cipő az mondjuk legyen sárga. Stílusa, hát szerintem ez néz ki akkor is a legjobban. Mindenhez ezt csinálom. És természetesen fiú lesz. Jobb neve nem is lehetne. Csinálunk egy új virágot. Normálon. Tökéletes. És reménykedünk. Ja. Akkor ezek szerint Crimson lesz. Corruptionnek mindig jobban örülök, mert ott sokkal több az oltár. Általában, úgyhogy könnyebb. De talán most nem így lesz. Reménykedek egy jó világba. Úgyhogy van egy kis vizem. Régen volt már videó, de most van időm, meg kedvem, meg kérték is. Neveket nem mondok, mert úgyis mindenki le fogja tagadni. Készen is van a virág. Vágjunk is bele!
Gyerünk, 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 gyerünk. Jó. Van egy pici lagunk közt. Orvosolni kéne. Az első szembetűnő dolog, hogy a slime-okért XP-t kapunk, és jobb fölül máshogy megcsinál az életünk, valamint itt van egy teljes panel, ami láthatjuk, hogy éppen hogy áll a karakterünk. Mit csinál? Mit csinál? Ügyes vagy. Hogy milyenek a statjai, na itt vannak a statok. A Strange az melee damage-re, throwing damage, defense-re, melee crit-re és pierce-re ad. Ez egy melee harcosoknak kitalált fejleszthető dolog. Nem különösebben különleges ability. Hát ez igazából mindenféle speedre ad. Úgyhogy ezen se kell nagyon sokat beszélni. Akkor a Vitality, ez nagyon durva, ez nagyon... Na, tehát ez egy olyan dolog, ami nagyon kell, mert ez adja az életet, a defenzet, a regenerációt, úgyhogy az alap dolgokat, mert egy idő után már nem összekellenek a life kristálok. Az Intelligence, vagy Intellect, mindegy, ez a manás, tehát a mágusoknak kedvez. A mágusoknak kedvez, adja a damage-et nekik, a mana costot, mindent. Az a Dexterity, ez a rangereknek kedvez, adja nekik a bónuszokat rendesen. A luck az igazából mindenkinek jó, ugyanis adja a loot bónuszt, a loot rate-et, a kritikált, mindent. Akkor a Charisma az a summoneroknak jó, ugyanis adja a max miniont és a max life-et a minionoknak, meg a damage-ét. A Wisdom az pedig hát a manát, a magic damage-et. Tehát igazából ugyanazt adja, mint az Intellect vagy Intelligence, csak másik helyen. Úgyhogy én most kapásból elkezdek vágni egy pár fát, megvárjuk az estet és megcsináljuk az első erősebb fegyverünket. Bal fölül lehet látni, nem bal fölül, bal oldalon, hogy mi a kasztunk, bal lent, hogy hányas szintűek vagyunk, a Classic XP-nket, a sima XP-nket, és hogy mi a kasztunk. Nekem most jelenleg Terrarian ugyanis még nincsen kasztom, de majd, ha lesz, akkor azt fogjuk írni, valamit jobb felső sarokban látható egy kis kép, hogy mik vagyunk. Itt valamint bal oldalon megint csak látható, hogy mit kell tennünk, mi a fő küldetésünk, különböző információk, valamint majd későbbi küldetések itt fognak láthatók lenni. Jelenleg kaptunk egy küldetést a guide-tól, hogy öljünk meg 5 darab blue slime-ot, ami igazából 5 darab random slime. Megöltem egy zöld slime-ot és megkaptam. Érdekes, hogy a... Hoppá, ezt befekjük. Érdekes, hogy az ice slime-nél nem kaptam, na mindegy. Most például a Terrarianünk lép egy szintet, ami azt jelenti, hogy itt kapunk egy pontot, hogyha csak úgy szintet lépünk, akkor itt kapunk 4 pontot, vagy 2-t. 2 minden egyes szintért. 4-et nem. Így. Elközöttem láttok megnőtt az életem, a defenzem, valamint a speedem is egy kicsit.
Valamint ami még nagyon fontos információ, az itt fölül látható, hogy milyen bajomban vagyunk, és hogy melyen szintű, melyik szintig ajánlott itt tartózkodni. Ezt komolyan kell venni, mert az alapjátékban ugyan a zombikat könnyű megölni, de itt 200-300 HP-val elég kemény ellenfelek. Ó, egy óriásfa. Mindjárt megnézem milyen nagy és milyen széles, mert akár lakhatnák is ebben. Régen raktam már óriás felben. Hogy? Istenem már. Kikészít az a játék. Jézus úristen, hogy lehetek ilyen béna?
Hát egyelőre ennyire lenne az a rész, még 2 rész között fog bányászni, meg minden, de egyelőre ennyi lenne. Én Kretis voltam, következő részben találkozunk. Sziasztok!